az az igazság, hogy aki még úgy igazán jól nem duruzsolt egy partnerrel, hogy te hallottad ezt, és tudod, hogy az úgy van, az nem is tudja igazán, hogy milyen jó pletykálkodni. Persze csak úgy finoman. Hát én azt hiszem, hogy a kulissza titkokba belefér, amikor csak úgy egy kicsit pletykálunk, főleg, ha érdekes hírek jönnek. Úgyhogy én szeretettel köszöntöm Rák Kati művésznőt. Én is szeretettel köszöntelek. És hát én nem tudom, de te arról vagy híres, vagy eddig arról voltál, hogy gyönyörű családi élet, imádod a férjed téged a tenyerén hordoz, lányokkal megvagytok, és most valami válásról van szó? Én nem. Nem válok el. Nem válok el. De miért? Hát ez az új darabunk bemutatójának a címe. Csak kihúztuk. Na mesélj akkor, mert állítólag egy nagyon-nagyon kedves, vidám, igazi, szerethető darab. Igen. 1930-as években Orbók Attila írta. Hippolita lakály szerű színdarab, amiben papa, mama, eladandó leány, és hát én játszom a mamát, Kertész Péter a papát, és ez az eladó leány, ennek már van egy férje, de mi nem vagyunk megelégedve, és innen jönnek a bonyodalmak. És hát ugye azért nem olyan sok olyan szerep van, amiben lehet egy kicsit középkorú nőként brillírozni, igen, és ez a szerep ez olyan. Ez az anyuka, ez egy igazi nő, minden csinyát, binyát tudja, hogy hogy kell eladni a lányát, milyen férjet szeretne neki, hogy oldja meg a problémákat, és hát erről szól a darab, rengeteg humorral, kedvességgel, abszolút prózai szerep, úgyhogy én boldog vagyok. Úgy tudom, hogy neked most ez az egész elmúlt év eléggé pezsgő volt, nagyon sok minden történt veled, több bemutatód volt, aminek valljuk be, hogy egy művésznőnek ez az álma, hogy csak úgy hívják, csak használják a tehetségét. Igen, hát tavaly augusztus óta valóban egy örvényszerű pezsgés volt. Bemutattunk novemberbe egy kétszemélyes darabot, ami nőkről szólt, aztán igen, nagyon izgalmas, és ugyan ennek a bemutatónak a következtében márciusban egy másik ilyen háromszemélyes szerelmi történeteket. És utána teljesen véletlenül két olyan felkérés érkezett, ez a Nem válok el című vígjáték, és a másik pedig egy dráma. Ott is egy édesanyát játszom, az a címe, hogy Túsz dráma, és a Balassa Gyarmati Túsz drámát pert dolgozza fel. De érdekes. Nagyon izgalmas. Hát egy társadalmi dráma. Hát az egy megtörtént eset, a mi korosztályunk talán még emlékszik, bár még mi is kislányok voltunk. A szocializmusban két fiatal ember, 16 és 18 évesek diszidálni akarnak, ami hát ugye akkor nem volt egy olyan egyszerű dolog, és ráadásul a szülők katonák voltak. Tehát én abban, mint édesanya, egy katona tisztet játszom, és ez azért több réteget ad. Tehát amíg a másik darabban egy vígjáték, és ezer báj, és kellem, és minden színét egy nőnek föl tudom mutatni, ebben pedig azokat a drámai mélységeket lehet, amikor egy nő a gyerekei miatt tudja, hogy a gyerekek cselekedetei miatt nincs tovább karrier, de talán még házasság sincs tovább. Nagyon-nagyon szép az előadás. Ez egy előbemutató volt május elején, és majd ősztől fogjuk játszani. Tehát akkor most nyáron mi az, amiben láthatunk téged? Jaj, nagyon sok minden. Hát ez a Nem válok el című előadás, ez nyáron is megy, Balaton mellett, Velencei tónál. Tehát turnéztok, igazi nyári időszak van igen, most. Igen.
Azt azért elmondanám, hogy Koncz Gábor rendezte Éles Bélával, és a fő szerepeket Kertész Péter, Tóth Roland, Kondárkov Zsófi, Waller Gabi, hát nagyon kedves, szép parád és szereposztás van, és a másik darabunk az most ugye őszig áll, viszont a nyár az olyan, hogy olyankor az ember létre tud hozni olyan dolgokat is, amit egész évben nem. És így például elkészítettem két új dalt kaptam a zeneszerzőimtől, ugye állandó zeneszerzőm Varga Lőrinc és Kárpáti Ferenc, és kaptam egy francia chanson dalt keringő ritmusba, és kaptam egy nagyon nagy slágert, amit hát egy új feldolgozásban készítettek kell nekem, úgyhogy ezek megvalósultak most itt az eddigi nyár folyamán, és talán most még a nyár közepétől lesz egy újabb feladat. Hát igen, eldicsekedem, mert olyan örömteli még a vágyakozás is, hogy ez majd létrejön. Egy nagyon kedves sejen festő barátnőm, Zsombori Erzsébet nyit egy új kis szalont egy állandó kiállítással, és ott havonta egyszer lesz majd meglepetés vendégekkel egy irodalmi szalon, amit Mohai Gábor és én fogunk majd vezetni. Hát ez valóban igen, csodálatos élmény, mert ez egy folyamatos együttlét a művészekkel. Tulajdonképpen pont azt akartam kérdezni, hogy amikor az ember így sok társulatban játszik, akkor ugye egészen más, mint egy állandó színházi igen, légkör. Igen. Több mindenkivel találkozol. Bár vágynék az állandóra, éppen volt Rutka Éva színházas igazgatómmal beszélgettünk, hogy és elevenítettünk előadásokat, hogy milyen szép volt, és a társulatunk is milyen jó volt. Igen. Ha már itt tartunk, hadd mondjam el, kedves nézőink, hogy holnap egy örömteli nap lesz, hiszen az igazgató úr Szalai Zsoltnak születésnapja lesz, és ez is kulisszatitok, hogy mi bizony ezt nagyon szépen meg fogjuk ünnepelni. Lesz meglepetés, meg minden. Hát ennyi belefér a kulisszatitkokba. Igen. Tehát visszatérve hozzád, hogy akkor nagyon kellemes, és sokféle emberrel találkozhat. Így van, és nagyon szeretem is, hogy ezek a próba folyamatok 2 hónapig, hogy tényleg ilyen családszerűen együtt vagyunk, de azt gondolom, hogy ebben a szalomban majd lehetőség nyílik azoknak a kollégáknak is majd megmutatkozni, akik talán kevésbé vannak a fényben most, de azért tehetségesek. Tehát Ez nagyon sok lehetőséget nyújt, és ez engem mindig boldogsággal tölt el. Na, akkor egy kicsit arról, hogy és mi a pihenés a számodra, hogy lesz ezen a nyáron? Hát a pihenés a munka, meg a család, szóval a gyerekek... Itthon lesznek a lányok? Mert azt tudom, hogy ők nagyon kapósak. Igen, hát nem tudom, hogy most augusztusban hogy lesz, mert eddig mindig az augusztus volt, amikor együtt voltunk, de most Sacikám 9 év után, 10. év után Párizsból átköltözött Berlinbe. Oh. Igen, ott a Humboldt Egyetemen ott csinálja a doktorit, és emiatt oda költöztek, úgyhogy meglátjuk, hogy hogy lesz. A kicsi az mindenképpen itthon lesz velünk most, és hát az nekem nagy boldogság, szóval ilyenkor hiába felnőttek, de ilyenkor az ember azért elbabázik. Szóval. Így van. Akkor még egyszer ismételjük meg, hogy aki szeretne találkozni a művésznővel, Rák Katival, az megnézheti a Nem válok el, vagy Nem válunk el, hogy pontosan idézem. Hova kell ezért menni? Utazunk veled, amerre te jársz? Igen, most nyáron utazni kell, de szeptembertől lesz kint Csömörön, lesz Zuglóban Cserepes házban, és hát lehet követni majd, gondolom én Pesti műsor, vagy nem tudom milyen. Úgy tudom, hogy a Facebookon téged is meg lehet találni, igen. Nagyon sok képet lehet Katikáról találni, tehát érdemes a Facebookolóknak oda menni az oldalára, természetesen kedvelni az oldalt, hiszen azért csináljuk végül is, mi a nézőkért élünk, nem?
Igen, meg a barátokért, meg de a neked barátokért. Is volt bemutatód. Nekem is volt bemutatom. Én ígértem a nézőknek, azt várjuk, hogy az EGRI Televízió felvette az egész előadást, és akkor egy kicsit többet fogunk beszélni. Ez az eredeti koldus opera, a John Gay által írt, és Pepus által összeszerkesztett zenei anyaggal, ami valóban inkább operai hangokat követel meg, de az ismert Penge kapitány történet, úgyhogy remélem, hogy hamarosan őket is vendégül tudom itt látni. Katikám, én nagyon-nagyon sok sikert kívánok neked. Hát köszönöm szépen, és neked, drága művésznő barátnom, viszont. Ajándékot is hoztál nekünk. Meglepetés dalok. Az egyik dal, amit szívesen adnék ajándékba, az a Most múlik pontosan című dalnak egy feldolgozása. Azt mondta a zeneszerzőm, hogy én egy keringő királynő vagyok, úgyhogy keringő ritmusba csinálta meg nekem harmonikával. Köszönöm, hogy egy kis időt itt töltöttél velünk, és te játsztál velünk. Most múlik pontosan, engedem, hadd menjen. Szaladjon kifelé, vagy itt jó helyen, nem vagy való nekem. Villámlik, mennydörög, ezt tényleg szerelem. Látom, hogy elsuhan, felettem egy madár. Tátongó szívében szöges drog, csőjében szalmaszál. Magamat ringatom, míg ő landol egy almafán. Az Isten kertjében almabort inhalál. Vágtatnék tovább veled az éjben, az indián lován. Egy tájtos szívre meg a konyha késbe. Talpam alatt sány és ingovány. Azóta szüntelen, őt látom mindenhol. Szilánkos mennyország, folyékony torztükör, Szent János bogarak, fényében tündökör. Egy indián lidéc kísért itt Kedves nézőink,
Ennyi fért mára ebbe az együtt töltött egy órába. Remélem, hogy nagyon jó volt együtt. Aki még úgy érzi, nézze az ismétléseket, illetve nézze meg a Facebook oldalunkat, és ha kérdése van, bátran hívja a 0620 9340 330-as telefonszámot. Viszontlátásra!